azon gondolkodtam, mi legyen ma az ebéd? Legyen rakott krumpli. Tartsatok velem! A rakott krumpli egy kiadós, könnyen elkészíthető, viszonylag olcsó egytálétel. Azért is kedvelem, mert akár előző nap a sütés fázisáig elkészíthető, másnap pedig gyorsan, frissen sütve kerülhet az asztalra. A rakott krumpli az egyik legkedveltebb magyaros egytálételünk. Én jó szaftosan, sok tejföllel és kolbásszal szeretem, és nem hiányozhat mellé az isteni házi savanyúság. Ez lehet uborka, csalamádé, vagy akár almapaprika. Ez is egy olyan étel, amihez nincs két egyforma recept. Most megmutatom az én verziómat. Hát, ha valakinek ez lesz a befutó. Hozzávalókat a leírásban találjátok meg, valamint receptjeimért látogassátok meg weboldalamat, amit a profilomban találtok meg. Your head burn. Think of me in the depths of your despair. Make it